Ne onnan, most veszed el. Igen. Veszed a képük is. Lássuk, így van. Pupájad, Norbi! Nem bírom! Nyomjál! Gyere! Gyere, következő. A policist. Hátvéd. ATV. Miért menj ilyen nehezen? Nyomjad! Az igen. Már fogod ki esni. Már ide nem érne, úgy már légy. Addig eszük mi? Lepocsikoljuk a filmet ezen. Van még izéd? Nincs több szalag benne.